Valószínűleg jó darabig az utolsó gyirmót Soroksár mérkőzés játszották szombat este, ugyanis a hazaiak, ha minden jól megy, az első osztályban fognak vitézkedni jövőre, ettől függetlenül meglepetést akart okozni Lucsánszky Tamás vezetőedzőnk, aki alaposan megkeverte a kártyákat a kezdő 11-nél. Bekerült Valencsik, valamint Huszák, és 4-3-3-as rendszerben futballoztunk. Már amikor nálunk volt a labda, ugyanis az első fél órában ilyen nem nagyon volt, de csak meddő mezőny fölényre jutott a gyirmót. Aztán az izgalmak először a mérkőzés 30 és 36. perce között történtek. Először Fülöp passza után Sándor és Gárdos kényszerítőzött volna, azonban a passz éppen hogy hosszú volt Sándornak. Majd pár perccel később Gohér szögletét követően ide-oda pattogott a labda, ám végül felszabadítottak a hazaiak. Az első lövési kísérlet a hazaiak részéről Mátéhoz köthető, ám a támadó nem talált kaput kísérletével. Egy szép soroksári összetékot követően Huszák indította el a lesvonalról kilépő Gárdost, ám Sebők jó ütemben kilépett a kapujából és felszedte a játékszert. A 36. percben egy rossz becsúszás követően Simon Attila készítette le a másik Simonnak, Andrásnak, ám a lövés csak éppen, hogy elkerülte a kapunkat. Egy perccel az első félidő vége előtt óriási lehetősége szalajtott el ismételten Simon András, Bori hajszálpontos beadását nem tudta a kapunkba juttatni. A második félidőben jóval több hazai helyzet volt, ám Soroksár is akadt néha. Itt éppen Gárdos lövését szedi fel Sebők. Majd egy hatalmas gyirmoti lehetőség, Lázár senkitől sem zavartatva fejelt, szerencsénkre kapu mellé. Ekkoriban sorra dolgozta ki a lehetőségeket a hazai csapat, ám egy-egy veszélyes kontra nekünk is belefért, ám gól ekkor még mindig nem született. Hanem a 70. percben már igen, Bori beadására robbant be Simon András, és Fülöp mellett a hálóba fejelte a labdát. Nem állt le a vezetés tudatában a gyirmolt, pressinggel próbálkozott, nem a legideálisabb szögből, majd az ellentámadásnál Pál hozta lövőhelyzetbe a csereként beállt Mihály Dávidot, ám a lövése lecsúszott. A legnagyobb egyenítési lehetőségünk ezután a szöglet után adódott, ám Gyepes nem talált kaput. Az utolsó 10 percre kinyílt hátul a csapat, és ez gyirmoti lehetőségeket vont maga után, ám vagy nem találtak kaput, vagy ha igen, akkor Holzer volt résen és több ízben szépen hárított. Ám az egyenítés már nem jött össze csapatunknak, így 1-0-ás vereséget szenvedtünk. Kár érte. Javítás jövő héten a Szeged ellen. Azt gondolom, az első fél időben nekünk volt a gólszerzési lehetőségeink, arra természetesen fölkészültünk, hogy nem lesz nálunk sokat a labda, tehát a labdabirtoklás nem a mi javunkra lesz, de hát ezzel föl is voltunk még egyszer készülve, és azt gondolom az első fél időben, ez ilyen mérkőzésen ahhoz, hogy nekünk érmes reményeink legyenek, akkor be kell rugdalni a helyzeteket sajnos. Nekünk is volt valóban így, vagy a gyirmótnak is volt lehetősége, de csak kontrák után a második fél időben 1-0 után. Nyilván nem adhatjuk föl a mi helyzetünkben, meg egyáltalán sportról van szó, tehát nem adhatjuk föl. Helyel közel elégedett lennék, de az, hogy nem rugunk gólt egy ilyen mérkőzésen, még egyszer nekünk az nagyon fontos volt, hogy az első lehetőséget berúgjuk. Ez nem sikerült. Ettől függetlenül én úgy gondolom, hogy jól játszottunk, és sokáig irányítottuk ezt a mérkőzést, vagy kézbe tudtuk tartani. Annyit még hadd mondjak el, hogy rutinos gyirmótra járóként, mondjuk azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon örültem, hogy ilyen gyönyörű, szép létesítményt sikerült, és sok sikert kívánok a bajnoki címhez, ez a létesítmény, ez NB1 kell, és én tudom, hogy már itt régóta óhajtják ezt, miután mondom, régóta járok gyirmótra, le a kalappal, amit elkészült, úgyhogy gratulálom, ez sok siker.